vagyunk, mint hogyha 2002-ben, ahonnan elindultunk, ebben a rendkívül fontos mutatóban, miközben mondom, versenytársaink általában 40% vagy az alatti újraelosztással működnek. Ha ennek az adó oldalát nézzük, ez ugye azt jelenti, hogy egy magyar vállalkozás abóvó, tehát minden egyéb versenyhátránytól eltekintve 10% pont adóval többet fizet, mint egy velünk versenyző országokban lévő vállalkozás. Tehát mondjuk a 30% adó helyett más országokban mi 40% adót fizetünk. Ezt nem csak a vállalkozások fizetik, de hát ugye 52 féle adó nem van, tehát ebben áfától kezdve a társadalmi adó és járulék nem, tehát benne vannak a munkát terhelő, béreket terhelő járulékok, egyéb járulékok. Összesen az állam ennyit von el, végülis a vállalkozóknak kell megtermelni, amit elvon az állam, tehát akármilyen csatornán nézegetjük, akár az SZIA elvonás, akár mit a vállalkozók termelik meg. De összességében az elvonás rendkívül magas, ez versenyhátrányba hozza a magyar gazdaságot. Ehhez hozzátartozik persze a bürokrácia visszahúzó ereje is, és azt gondolom, hogy ez legalább olyan fontos, mint a magas adóelvonás, vagy a bizonytalan állami pénzügyek. Az intézményi rendszer, vagy a bürokrácia, államapparátus, vagy a bürokrácia az elmúlt esztendőkben azt kell mondjam, hogy szinte teljes egészében szétesett. Tehát önmagáért működik, nagyon sok vállalkozónak az a véleménye, hogy kiszámíthatatlan, bizonytalan, nem tudjuk, hogy mit fog csinálni, kit mikor büntetnek meg, APEC-től kezdve a számtalan hatóságig, hihetetlen méretűre növekedett ez a bürokrácia, hogy gyakorlatilag a kormányzás hiányában az egyes intézmények természetes ösztönüket kiélve ugye arra törekedtek, hogy olyan jogszabályokat próbáljanak meg elfogadtatni, amiben az ő szerepük még fontosabb lesz, és ők még jobb helyzetbe kerülnek. Gyakorlatilag az íróasztalok védelmében mindenféle szabályokat hoztak, de tömegével, tehát ha megnézik, a parlament rendkívül aktívan működött, de ugye ha alaposan megnézik, a parlamentek úgy működnek, hogy alulról jövő ha nincs kormányzás, alulról jövő kezdeményezések vannak, az egyes intézmények kitalálják, hogy mit kellene csinálni, megpróbálnak megfelelő lobbikat keresni hozzá, meggyőzni kormányzati embereket, ilyen embereket, a végén ezekből törvények lesznek, mert nem tudja a kormányzás, hogy mi a jó és mi a rossz, és az intézmények magukért működnek, hihetetlen bürokráciát eredményezve. Ilyen az adó bürokrácia az egyik jó példája. Ugye 2006-ban még csak 42 adó nem volt, most már 52 van, tehát fokozatosan szaporodik, és hát remélem nem jutunk el oda, mint a Spiró György Feleségverseny című regényében van, hogy 212 féle adó nem van. Ugye ez arról szól, hogy milyen lesz 25 év múlva Magyarország. Ezt most nem akarom becsetelni, de hát remélem, hogy nem fog növekedni az adónemek száma. Tehát a túladóztatás és a hihetetlen bürokrácia fogja vissza a vállalkozói szektort. A harmadik ilyen tényező, ami kiszámíthatatlanná teszi a vállalkozók életét, az a korrupció. Az egész gazdaságot és egész államigazgatást átszövő korrupciós rendszer az a vállalkozókat nagyon nehéz helyzetbe hozza. Nem azok a vállalkozók jutnak előre, akik jobban tudnak valamit teljesíteni, hanem azok, akik ebben a korrupciós rendszerben jobban eligazodnak. Ugye azok kapják a megbízásokat, és most nem csak a BKV-ra gondolok, csak az egy jó példa, de gyakorlatilag az egész államapparátus, sőt a magángazdaságot is átszövi a túlburjánzott korrupciórendszere. Minden országban van korrupció, mondják, csak az a probléma, hogy nálunk növekszik. Általában az uniós tagállamokban arra törekszenek, hogy csökkenjen a korrupció, és ugyan vannak még mögöttünk országok, Románia, Bulgária, aztán más nincs, de a korrupciós listán az a probléma, hogy Magyarország egyre hátrébb csúszik. Tehát az elmúlt esztendőkben egyre lejjebb csúsztunk a korrupciós rangsorban is, és ez a mindent átszövő korrupció kiszámíthatatlanná teszi a gazdaságot. A végeredménye ennek a rendszernek az lett, amit önök is ismernek, gyakorlatilag irtózatosan nehéz helyzetbe kerültek a vállalkozások Magyarországon, a túladóztatás, a túlbürokrácia és a túlkorrupció megöli a
vállalkozásokat, megöli az innovációt. Ehhez persze számtalan alrendszer hozzájárul, a szociálpolitikai rendszertől kezdve a oktatáson keresztül egyéb alrendszerek. Egyszerűen nem egy vállalkozás centrikus és vállalkozás barát gazdasági környezet épült ki Magyarországon, hanem egy önmagáért lévő, elsősorban a bürokráciát mozgató környezet. Ugye ez egy régebbi példa, azt hiszem 2 vagy 3 évvel ezelőtt készült egy felmérés középiskolás diákok körében, hogy mit kapcsolnak a vállalkozás szóhoz, milyen szavakat kapcsolnak hozzá. Japánok végeztek az első helyen, ahol a vállalkozó szóhoz az innováció, munkahelyteremtés, csupa pozitív képzetek társultak, míg Magyarország végzett a legrosszabb helyen, ahol csupa negatív képzetek társultak a vállalkozó szóhoz, adócsalás, lopás, sikkasztás, korrupció, tehát a megkérdezett diákok körében ez volt az általános vélemény, és azt gondolom, hogy nem véletlenül alakult ki ez a vélemény, hiszen olyan volt a környezet. Tehát egy olyan, ezekből következik, hogy mit kell tenni az új kormánynak. Nem lesz nehéz helyzet, vagy nem lesz könnyű helyzetben az új kormány, a mozgástér rendkívül szűk. Egyrészt a pénzügyi mozgástér, főleg a válság miatt, de hát a Magyarország nehéz pénzügyi helyzete miatt is. Tulajdonképpen ezt tudják önök is, aki a éves bruttó hazai termékének a 80%-ával tartozik, az ki van szolgáltatva az adósok, a hitelezőknek. Tehát Magyarország, azt kell, hogy mondjam, hogy teljes egészében a hitelező világtól függ. Egy nálam nagyobb tekintélyű közgazdász, vagy nem is közgazdász, na mindegy, a Kovács Árpád, aki az állami számvevőszék elnöke, ő mondta még, amikor elnök volt, hogy Magyarország elvesztette a függetlenségét, a nemzetközi pénzügyi rendszer zsebében van, vagy hát a nemzetközi valuta alap zsebében van, és azt kell tennie, amit a valuta alap diktál. Ennyire nem rossz a helyzet, de az kétségtelen, hogy a pénzügyi mozgástér az rendkívül szűk. Tehát miközben az adósságállományunk folyamatosan növekedett, és ezt még az elején el sem mondtam, hogy ezt a 10%-os gazdasági növekedést úgy értük el, hogy közben a GDP 20%-ával növekedett az adósságállomány, vagy 30%-ával. Ugye a legkisebb adósságállomány szintén 2000-ben volt, a GDP-hez viszonyítva akkor 52% volt, most 80% körülbelül. Nagyjából ott vagyunk, mint a rendszerváltás előtt, amikor 90%-os volt a GDP-hez képest az adósságállomány. Tehát ezt a rendkívül lassú növekedést, ezt úgy teljesítettük, hogy közben az adósságállomány hihetetlen, az ország adóssága hihetetlen mértékben megnövekedett, miközben más országok, Szlovákia, Csehország úgy teljesítették a gyorsabb, sokkal gyorsabb növekedést, hogy csökkent az adósság. Az utolsó évben náluk is megnövekedett, 2008-ban és Szlovákiában most megint meg fog nőni, ugye, ha a görög mentőcsomagból be kell szállniuk, amiből óriási vita van, bár azt hiszem a helyzet egyértelmű, mert aki az euró előnyeit élvezi, annak az euró hátrányait is élveznie kell. Tehát az euró mentőcsomagban nyilvánvalóan az eurótagoknak be kell szállniuk. De minden esetre ez az óriási adósság, ez nagyon beszűkíti a mozgásteret. Tehát csak olyan programot tud végrehajtani az új kormány, ami nem jár az adósság növekedésével, és nem jár a költségvetési deficit növekedésével. Én azt gondolom, hogy ez lesz a legfontosabb kihívása elkövetkező néhány hónapra, hogy hogyan lehet úgy dinamizálni a gazdaságot, hogy közben a költségvetés kiadásai ne nőjenek, hanem csökkenjenek, és az 52%-os túlelosztásból Magyarország fokozatosan a 40% felé visszafelé haladjon. Nagyon nehéz lesz. Vannak tartalékok, óriási tartalékok a költségvetésben, de ezeket nagyon nehéz mozgósítani. Ugye a túlzott bürokrácia leépítése az egy ilyen tartalék, sokkal kevesebbe kerülhet egy ország működtetése, hogyha kevesebb hivatal van, kevesebb hivatalnok van, egyszerűbbek az eljárások. De hát ez nagyon, ehhez érteni kell, és nagyon részletes munkát követel. Én azt gondolom, hogy minden egyes állami feladatot végig kell nézni, hogy egyáltalán szükség van ezeknek az állami feladatoknak az ellátására. Van 6000 ilyen állami funkció, tehát az első kérdés az az, hogy kell-e, a második kérdés, hogy ha kell, akkor hogyan kell.